Pár hónappal ezelőtt valami olyasmit csináltam, amit előtte még sose. Sátorral és egyhetes túrafelszereléssel a hátamon indultam útnak egyedül, hogy 110 kilométert gyalogoljak Skandinávia északi részén, a lapföldi tundrában. Ez a videó bemutatja, hogyan kerekedtem felül életem egyik legizgalmasabb kihívásán, és milyen újdonságok várnak a túrázókra Európa egyik legtávolabbi vidékén. ...2024. augusztusában átrepültem az északi sarkkör felett, és Európa egyik legészakabbi repterére, a vasércbányászatáról híres Kirunába utaztam. Innen indul ugyanis minden évben az eredeti Fjallraven Classic, egy olyan többnapos vándortúrás esemény, ahol a résztvevőknek egyénileg kell teljesíteniük egy 110 km hosszú túraútvonalat keresztül a lapföldi tundrán, saját felszereléssel vadkempingezve. Mivel még sosem túráztam egyedül, főleg nem ennyire Isten háta mögötti helyen, úgy gondoltam, hogy a svéd klasszik remek alkalom lesz arra, hogy biztonságos keretek között a komfortzónámból kimozdulva próbára tegyem magam egy teljesen új helyzetben. Kirunában tehát regisztráltam a klasszikra, majd innen busszal jutottam el a túra kezdőpontjára. A buszozás során az elsuhanó tájat nézve szembesültem először azzal, hogy mennyire távoli is ez a vidék. Kicsit ijesztő volt belegondolni, hogy a turistaút napokig nem fog települést érinteni, de közben már alig vártam, hogy elindulhassak. 15 óra 43-at ütött az óra, mire végül átléptem a kezdőponton. Persze alig, hogy megtettem az első lépéseket, elkezdett szakadni az eső, de itt még bizakodó voltam az időjárást illetően, pedig az első 3 napra nem sok jóval kecsegtetett az előrejelzés. Az út első része egy erdős vidéken haladt át. Bár még csak augusztus eleje volt, az erdő már több helyen őszi színekbe borult, mutatva, hogy milyen rövid a nyár ennyire északon, a 67. szélességi fokon is túl. Egy időre még a nap is kisütött, amitől aranyszínekbe borult a táj, de nem időztem túl sokat a fotózással, mert arányra későn indultam el, és minél közelebb akartam jutni a 18 kilométerrel lévő első ellenőrzőpontra, mielőtt lement volna a nap. Este 8 körül járt az idő, amikor megláttam az első gleccsereket. Ezzel egy időben észrevettem, hogy a felhők is gyülekeznek, így nekiláttam sátorhelyet keresni. Végül 4 kilométerrel az ellenőrzőpont előtt állapodtam meg egy sátorhely mellett a turistaút közelében, és pont sikerült is sátrat állítani az eső érkezése előtt. Másnap reggel is szerencsésen időzítettem az indulást, mert pont sikerült elcsomagolnom a sátrat, mire cseperegni kezdett az eső. Eleinte aggódtam, hogy fog menni az esőben való sátorállítás és sátorbontás, de valahogy mindig megúsztam az esőt. Az egyik legjobb dolog a svéd klasszikban, hogy elképesztően változatos a táj. A Kebnekaise ellenőrzőpont után kicsit visszahúzódtak a felhők, és kitágult előttem a tér. A turistaút hol sebesen csobogó patakokat, hol pedig sárban tocsogó lápokat keresztezett, ahogy fokozatosan haladtam felfelé a széles völgyben. Ahol pedig kemény kőzet volt a talpam alatt, ott markáns karistolások jelezték a felszínükön, hogy egykor gleccserek töltötték ki ezt a völgyet. Ezek a karistolások ugyanis úgynevezett gleccserkarcok, amik akkor keletkeznek, amikor a gleccserjékbe fagyott kemény kőtörmelék a jég mozgása során felkarcolja a völgytalpon lévő kőzetfelszínt. Ezeknek a gleccserkarcoknak az érdekessége, hogy az irányuk alapján rekonstruálható, merre mozogtak az egykori gleccserek.
Annyira lefoglalt a nézelődés és fotózás, hogy egyre csak halogattam a pihenést és az ebédet, aminek később meg is láttam a kárát. Pont amikor meg akartam állni egy késői ebédre, leszakadt az ég. Olyan intenzíven és kitartóan esett, hogy 1 óra se kellett hozzá, hogy bőrigázzak, hiába a vízálló túrakabátomnak. Amikor már 2 órája gyalogoltam az esőben, elfogott a kételj, hogy biztosan fel voltam-e készülve erre a túrára. Túráztam már esőben, de még sosem éreztem ennyire nyomorultul magam, mint ebben az esőben. Persze az sem segített, hogy fáradt voltam és éhes, és 1-2 percnél hosszabb pihenőre nem nagyon tudtam megállni, mert a szél is rettentően fújt és csuromvíz voltam. Úgyhogy csak mentem előre, egyik lábammal a másik után. Nagyjából délután 6-ra értem el a második ellenőrzőpontot. A 20 perc pihenő után, amit Szinginél töltöttem, egészen feltöltődve folytattam az utamat, árpúsz szemmel vizslatva a tájat egy sátorhely után. Nagyjából 2 kilométerrel később találtam is egy aránylag szélvédett helyet a domboldalban, ahol sátrat vertem. Mint kiderült, a hátizsákom tartalma teljesen szárazon átvészelte az esőt, hála a többszörös vízálló csomagolásnak. Ekkor nyugodtam meg igazán. Lehetek bármennyire is vizes a túra közben, a lényeg, hogy az alvós ruhám és hálózsákom száraz maradjon. Végül a kihívásokkal teli nap lezárásaként csodálatos kilátás mellett vacsoráztam az esőben. A harmadik nap első felében kitartóan folytatódott az eső, de már kezdtem megszokni. Egy idő után már egyáltalán nem foglalkoztam vele, hogy megint eláztam, és újra kedvem lett fotózni az esőszünetekben. A klasszik egyik legjobb pillanataként maradt meg bennem az, amikor először láttam bele ebbe a végtelennek tűnő U-alakú völgybe, ami egykor összegyűjtötte a környező mellékvölgyekből leereszkedő gleccsereket, és vezette őket tovább Abiszkó felé, amerre én magam is tartottam. A Szelka ellenőrzőpontot elérve elállt az eső, és így haladtam tovább a Sekkya-hágó irányába. 1150 méteres magasságával a Sekkya-hágó a svéd Fjällräven klasszik legmagasabb pontja, így talán nem meglepő, hogy Szelkától kezdve folyamatos emelkedésbe kezdett az út. Bár a gleccserek mára már egészen visszahúzódtak az oldalvölgyekbe, az út során lépten-nyomon találkoztam egykori gleccserek nyomaival. A korábban említett gleccserkarcok mellett ilyen nyomok voltak például azok az útszakaszok is, amikor hatalmas, sokszor méteres nagyságú kőtömbökből álló törmelékmezőkön kellett átverekedni magamat. Ezek a kőtömbmezők a gleccserjékbe belefagyott és az azzal együtt utazó törmelékek felhalmozódásából keletkeztek, amik a gleccserjég olvadásakor visszamaradtak a völgyek talpán. A Hágó felé vezető úton többször is kereszteztünk ilyen morénomezőket, amik meglehetősen lelassították a haladásomat. Sajnos az előző napi folyamatos eső következményeként az átnedvesedett bakancsom több ponton is feltörte a lábamat, ráadásul a térdem is nehezen viselte a terepet.
A lassú tempóm miatt előre láttam, hogy aznap már biztosan nem fogom elérni a 4. ellenőrzőpontot, így jobbnak láttam aránylag korán sátrat verni. Úgy 50 méter szinttel a hágó alatt sikerült lecsapnom egy szélárnyékos sátorhelyre, ahol gyönyörű kilátás volt visszafelé a völgyre. A 4. nap reggelén már 6 óra környékén elindultam, és mivel mindenki más még aludt, a seggya ellenőrző pontig visszamaradt 7 kilométert teljes magányban tettem meg, ami elképesztően király volt. Az első 1 órában pont a hágóra felérve nagyon oda kellett figyelni az útra, mert leszállt a köd, és a rövid látótávolság miatt nehéz volt követni a kőtömbmezőn keresztül az útjelző felfestéseket. A seggya ellenőrző ponton kaptam az orvosi sátorban vízhólyak tapaszt a lábamra, ami utána rengeteget segített. Ráadásul az idő is elkezdett kiderülni, így végre teljes pompájában lehetett élvezni a tájat. Következő napon alig hittem, hogy végre újra napsütéses reggelre ébredhettem. A napsütés teljesen más hangulatot adott a tájnak, kékre színezte a tó vizét, a jó időre pedig a madarak és rovarok is jobban előbújtak. A cél előtti utolsó ellenőrzőpontnál szinte mindenki megállt, mert az utolsó 16 kilométeres szakasz az Abiszkó Nemzeti Park területén belül halad, ahol tilos a vadkempingezés. Így tehát a túrán töltött utolsó estét a többi túrázó társaságában töltöttem a kijelölt táborhelyen.